Itt vagyunk megtalálhatóak jelenleg Győrben, a Szolnoki Skoda találkozón. Kese éppen fújja az orrát és nézi, ahogy laptopon egy ilyen mindenféle márkájú sündisznót mutatnak, nézd meg. Sündisznó az azért néz ki így, mert sündisznónak született. És most vagy valakinek kurva nagy keze van, vagy a sündisznó kicsi. Kicsi volt a Sanyi. És a Sanyi nem volt kicsi, na mindegy. Jelenleg itt megtalálható Die 044 rendszámú Day by Day című filmsorozatnak a híres epizódja, aminek a főszereplője itt ilyen baseball sapkás úriember formájában jelenleg vetekszik a fák magasságával IQ szintben. De ez nem jelent nekünk problémát, mert ott egy kosárlabda. Fontos erről az autóról érdemes megemlíteni, hogy például 4 kereke van. Ez nagyon fontos információ, ugyanis hogyha egyel kevesebb lenne, akkor már nem fordulna ilyen szépen, ha egyel több lenne, akkor úgy hívnák, hogy Skoda Cikli. Na, tehát megtalálható itt ez a személygépjármű is. A különös ismertetőjele, hogy ennek is 4 kereke van. És az a rendszer, hogy BVY 430-at, nem tudom, ez látszik-e a képen, hogyha látszik, akkor jó, ha nem látszik, akkor nem látszik. Mellett található egy másik személygépjármű, mely szintén 4 kerékkel rendelkezik, de a tulajdonosok már ott röhögnek és hörögnek, mint a Delorto, és néznek errefelé, de nem mernek bele a kamerába egyenesen. De menjünk, interjúboljuk meg őket, várjál! Kérlek, meséld el nekünk, hogy miért építetted ezt az autót. Ez volt kéznél. Egyszerűen jó feelingje ennek az autónak. Aha. És miért pont Zastava? Miért pont Zastava? Mert Skoda lett belőle. Köszönöm szépen az interjút. Zastava kupé látható a képen újra. 4 ajtós Zastava kupé. Különös ismertetőjele, hogy 4 kereke van ennek is. Mint mindegyik Zastava kupénak. Kérem, adjon Zastava. Záporós. Ő most ébredt? Ő most ébredt? Igen. Kérem, meséljen nekem a gépjárműről. Piros. Miért? Ez egy gyönyörű 1994-es piros Zastava gépjármű. De ez nem a kupé változat, mert azt ott láthattuk. Ez a csapott segély. És miért csaptad le a segélyt? Nem adta ki? Nem. Beszorult a fa közé. Jó reggel! Jó napot kívánok! Közvéleménykutatás? Igen, Sonda Ipsos. Jó van. Kérem, Hoztam egy mesélj! ilyet. Ez most miért? Ez nem ilyenkor kell üzletelni nyilvánosság előtt. Ilyenkor kell. Tehát kérem, mondja el nekem, hogy miért van olyan Skodás póló. Miért ne? Bazze, mindenki mindenre ezt válaszolja?